Vannak helyek, ahova egyszer majd el akarok jutni. Ezt hívom bakancslistának, de ez a hely nem olyan. Ide nem egyszer akarok eljutni, ide folyton visszatérek. Szerintem ez a hely lehet az egyik oka annak, hogy a motorozás a közlekedési formából életmóddá nőtte ki magát. És ha a motorozás neked is az életformád lett, és ráadásul megkapod a járművet, amit ezekre az utakra alkottak, akkor abból életed egyik legjobb napja jöhet ki. A Ninja és a Z. Második rész. Visszatérés a Dolomitokba. Elég szép hegyek. Hát jó reggelt kívánok, ez itt a Lost Biker csatorna, én Péter vagyok, és a Kawasaki teszt túra második napján vagyunk, elhagytuk a kis szállásunkat, egy benzinkútnál megreggeliztünk finom meleg szendvicset, és most hajtunk Olaszország felé, meglátogatunk egy-két kedvenc hágót, illetve néhány olyat, ahol még sosem jártunk. És akkor lekanyarodtunk a főútvonalról a Staller-Sattel irányába, azaz a Passo di Stella, az olasz neve, Stella hágó, ami nem összekeverendő a Sellával. A Sella az ugye az a Sella ronda, ma még járunk arra. A Sella ronda az egy több hágóból álló ilyen hágó összeállítás. Ezzel nem keverendő össze a Stella, amely pedig egy egyirányú hágó. Ennek az a lényege, hogy azt hiszem óránként váltják az irányt, és nyitják meg a sorompót, és akkor ott lehet menni egyszer az egyik irányba, aztán egyszer pedig a másik irányba, így nincs szembe forgalom. Nagyon izgalmas, mindig ilyen nagyon vidám motorversenyzés alakul ki. Gyorsak előre tolakodnak, lassabbak lemaradnak, de nagyon-nagyon vicces. Szóval az elágazástól 36 kilométerre van a hágó, nyilvánvalóan a bejárata egy kicsit hamarabb, a 36 km múlva, illetve most már csak 33 van az olasz határ. Ez egy csodálatos kis út. Ennek a hágónak a történetét rendszeresen mesélem. Nem messze innen, Stál nevű faluban szálltam meg, ahol az apartmanhoz járt reggeli, de a kávé az egy ilyen Dallmayr automatából érkezett, amit én nem reszkíroztam meg, hiszen nem annyira szeretem a rossz kávét. Ránéztem a térképre, hogy hol lehet itt kávét inni, rendeset, és láttam, hogy 80 km Olaszország, mondom, motorral vagyunk, hát akkor úsgyi, átmentem a határon, jobbra fordultam egy benzinkúthoz, ott megittem a jó kis eszpresszómat, és indultam vissza, hogy majd én meghódítom a Grossglocknert, de mondom, már ne ugyanazon az úton menjek vissza, úgyhogy egyet arrébb mentem észak fele, és ez volt a Stella. Gyakorlatilag a kávé iránti szeretetem adta nekem az életem egyik legkedvesebb hágóját, nagyon szeretem, azóta rendszeresen visszajárok, és már néhány éve nem voltam, úgyhogy izgatottan várom, hogy megérkezzünk, és manyaroljunk egy jót a Stella gyönyörű ívein. Na, ide értünk a Staller-Sattelre, ahol az egyirányú szakasz fölfele, tehát Ausztriából Olaszország fele, mindig óra 0-tól óra 15-ig van nyitva. Úgyhogy most nagyon jók vagyunk, mert 48 van, és még egy ilyen 5 kilométerünk van addig. Még be tudunk állni, szerintem a sor elejére, vagy hát a leggyorsabb motorok mögé. Őket azért hagyjuk elmenni, ne legyen teljesítménykényszer. Már eleve ez a felfele vezető szakasz is ilyen kis tüchtig. Check 1, 2, let the beat break through. 3, 4, light up.
Ha a német Ducatis és az osztrák KTM-es átmegy a piroson 1 perccel a rajt előtt, akkor a 2 magyar Kawasaki se tarthatja vissza semmi. Persze erre a 2 német BMW-s is beugrott, induljon is a menet. Na, hogy élvezitek, kedves nézők, a hullámvasutat? Most nem azt mondom, hogy ez versenypálya minőségű aszfalt, hanem azt mondom, hogy ez egy ilyen őrültek háza, amit érdemes néhány évente meglátogatni. A Passo Stalle az osztrák Kelet-Tirolt, a Defereggental völgyet köti össze az olasz Dél-Tirollal, a Valle di Anterselva völgyel. Az olasz oldalon egy szűk, egysávos út ereszkedik le a Lago di Anterselva tóhoz. Mivel az úton sok helyen egy jármű is alig fér el, vannak korlátozások, amiket motorosként nagyra értékelek. Például lakóautóval, utánfutóval és a megadott magasságkorlát felett nem lehet behajtani. Minden óra első 15 percében csak lefele lehet menni, majd minden óra harmadik 15 percében csak felfele, így elvileg nincs szembeforgalom. Nagyjából októbertől májusig zárva van, tavasszal a hóhelyzettől függően nyitják meg. Már többször mentem úgy egyébként, hogy együtt egy-két másik idegen emberrel, és azért a végén csomószor volt, hogy megálltunk pacsizni. Mindenki mondta, hogy na, ez egy jó menet volt, ügyes voltál, te is, szevasz. Na hát, kedves nézők, ez volt a Staller Shuttle, azaz a Passo di Stella, a maga kis buta útminőségével és teljesen bolond kanyarjaival, meg teljesen bolond vonalvezetésével, és azzal az őrülettel, ami ott az elejében van, hogyha nem sietsz, akkor lemaradsz. Jövünk lefele a Passo di Furciáról, a Furkel Passról, ami nem összekeverendő a Svájcban található Furka passzal. Hát az útminőség az nem egy valami megemlítést érdemlő dolog, elég gyatra, viszont a kilátás, azok szembe, azok a hegyek, meg ott fönt, az is, úristen. Nézzetek szét a fejem tetején lévő kamerából, elképesztő táj. Úgyhogy a Furciát a maga 1700 valahány méteres magasságával azoknak ajánlom, akik a gyönyörű kilátásért vannak oda, mert azt mind a 2 oldalán megkapják ennek a hágónak. Az SS 244-es úton haladunk a Val Badia völgyben, a Rio Gadera folyó mentén. Ha ezen az úton mennénk tovább Arabba felé, akkor a Passo Campolongo hágóra jutnánk, ami a Sella Ronda keleti oldalának egyik átjárója. Mi ellenben jobbra fordulunk az SS 243-asra, és a Passo Gardena felől kezdjük meg a Sella kört, a Campolongo pedig az utolsó lesz, amikor teljesen körbeérünk. Ezt a völgyet egyébként a ladinok lakják, ősi hegyvidéki népcsoport, saját nyelvvel és erős helyi identitással. Akkor figyeltem fel rájuk, amikor az olasz és a német helységnevek mellett megjelent egy harmadik, furcsa hangzású név is a táblákon. Ladinok. Most már ezt is tudjuk. Az út, amin megyünk, egyébként abból a nyújtott kanyaros fajtából való, amin a gyorshajtás és a gyógyszereink elgurítása szinte gyerekjáték. Ahogy egyre jobban érzem a ninját, egyre magabiztosabb íveket sikerül vennem, és ebben az út is jó partner. Itt tényleg lehet tempósan, tisztán kanyarogni. Ez már az SS 243-as út. Bár utat váltottunk, még mindig a Val Badia völgy felső részén vagyunk, és innen kapaszkodunk fel a 2121 méteres Passo Gardena hágóra. A Gardena valójában egy nyereg, átjáró a hegyek között, a Sella csoport és a Puez csoport határán. Balra a Brunecker Turm 2500-as csúcsa uralja a látványt, jobbra a szírcsúcsok sorakoznak, kanyaronként mindig más szögből, mindig más arcukat mutatva. Ahogy már mondtam korábban, a Sella Ronda a Dolomitok eszenciája. Ha nincs sok időd, motorozd végig ezt a kört, és megkapod a Dolomitok alapkiképzést. Ráadásul 2025-ben a korábbi évekhez képest az aszfalt minősége is meglepően jó. Régen voltak itt gyengébb szakaszok, most viszont eddig kifejezetten ígéretes.
Annyira ígéretes, hogy meg is jött a bizalmam a motorban és a tapadásban. Ez pont jókor történt, mert valahogy összeakadtunk két német sráccal, és kialakult egy laza páros verseny. Nekem a piros Honda VTR Firestorm jutott. Megelőztem, el akartam lépni, de csak nem akart leszakadni. Kitartóan tapadt rám. Hiába volt papíron 20 lóerő előnyöm, az öreg ezres V2-est egy hozzáértő pilóta vezette. Jó kis móka volt, azóta is követjük egymást instán. Soma sem vette félváról a feladatot, olyat meccselt a másik kollégával, hogy az egyik kanyarban megcsípett egy útjelző oszlopot. Ez mínusz egy jobb tükör, szerény áldozat az ego oltárán. It was good. Yeah. It's an Austrian bike, but we are from Hungary. Yeah, we're from Germany. Yeah, I see. Épp hogy elindultunk a nyugati oldalon a Plan de Gralba felé, a hegyek helyett a tekintetünk ezekre az autócsodákra szegeződött. Valami klasszik rali mezőnyébe keveredtünk. Külön élmény volt kinyomozni, melyik autó mi lehetett. Nekem ez a 850-es Abarth volt a kedvencem, és nektek? Írjátok meg kommentben. No és akkor a Gardena után jön a Passo Scella, amit úgy is hívnak, hogy Scella ronda, és az nem ronda, az nagyon szép, a ronda itt kört jelent, Scella kör, itt egy nagy kő masszívum köré épültek ezek az utak és a hágók, ezek közül az első lesz, ha jól tudom, a Scella, és ezért ezt amúgy a Scella miatt hívják Scella rondának, Scella körnek, amiben azt hiszem 4 vagy 5 igen komoly hágót tudunk érinteni. Valójában azt tudnám mondani nektek, hogy a Scella ronda az a Dolomitok eszenciája. Tehát, hogyha valaki a Dolomitokat szeretné úgy megnézni, és azt mondani, hogy na, látni akarom a legtöbbet a legrövidebb idő alatt, akkor Scella ronda, nem is kell válogatni, ott olyan töményen fogtok Dolomit élményt kapni, hogy az hihetetlen. Forgalom a motorozást néhol elronthatja, de hát a látványt azt nem tudja. Most azt kell mondjam egyébként, hogy itt a Gardena óta egészen jó minőségű utakon jövünk. Itt elég sok utat fölújítottak, úgy tűnik. A nagykör következő hágója a Passo Scella, ami nyeregként ül a jobb oldalon lévő 3 csúcsból álló Sassolungo hegycsoport és a baloldali Scella hegycsoport között. Ez utóbbi innen nézve épp egy felnyújtott középső ujjat formáz. Az új nem más, mint a Torri del Scella. 2240 méterrel a Passo Scella a legmagasabb hágó a kör 4 tagja közül. Ha itt megállsz, amfiteátrum-szerűen körbenézhetsz, sziklatornyok, gerincek, völgyek, nagyjából a fél Dolomitok egyszerre. Ez a látvány a Dolomitok kapudrogja. Just to watch the ships at night on the San Francisco Bay. Oh, lover, please, please stay. Elhagyva a Scellát, folytatjuk a Scella kört. Hát nem tudom pontosan, hogy melyik fog következni, talán a Falzerágó, majd meglátjuk, jó? Az a biztos, hogy amikor ott vagyunk, akkor tudjuk, hogy hol vagyunk. Közben jött egy kis eső, ami még most is szemereg. Egyelőre még nem értük el azt az inger küszöbet, hogy fölvegyük az esőruhát, de a KTM-es srác viszont már igen. Down south to Austin or to Ecuador, just to drink pina colada on a hot... Még jó, hogy feltalálták a narrációt, természetesen a Passo Pordoi következik, ahol balról már a Scella masszívum legmagasabb csúcsa, a Pisboé magasodik fölénk, illetve a Terrazza delle Dolomiti, ahova érdemes felkabinozni, ugyanis innen majdnem az egész Dolomitok beláthatók.
Amúgy jobbról pedig a Marmolada masszívum magasodik a hágó fölé. Mi a Val di Fassa völgy felől érkezünk, és a Livina Longo völgyön át folytatjuk az utunk Arabba felé. Amúgy a környék az első világháborúban igen fontos szerepet játszott, van is egy múzeum a hágón több ezer lelettel. A Pordoi a 2239 méterrel csak a második legmagasabb hágó a körön, mert bár csak 1 méterrel, de lemarad a Sella mögött. Ugye én tartok neked bakot. Várjál, can I ask you? Mehetsz. Let's fly down south to Austin or to Ecuador. Just to drink Thank you. Na, még annyit megteszünk, hogy ide kijövünk, ugyanis tervváltozás van, bármennyire is szép a Pordoi másik oldala, amint látjátok, kijövök ide a szélére, hát azért pazar a látvány, ott mennénk végig, arrafele, és ott rohadtul esik. Úgyhogy most, ez huszárvágással visszamegyünk a Pordoi másik oldalán, ahol jöttünk, és onnan fogunk egy hátsó úton menni, tehát ezt a masszívumot, ezt fogjuk megkerülni a másik irányból. Úgyhogy a Sella ronda, az most Sella félkör. Sajnos a kényszerű útvonal választás miatt ki kellett hagyjuk a nagyszerű Pordoi Arabba szakaszt, ahol több száz szórakoztató kanyar várt volna ránk csodálatos kilátás mellett. Pedig imádtam azt az utat, mert a visszafordítók teljesen beláthatóak, így ha nem jönnek szembe, használhatod az egész út szélességét. A minősége kérdőjeles volt régebben, és sajnos most sem tudtuk megnézni, hogy felújították-e. A másik, ami kimaradt, az a Passo Campo Longo, de ezért nem fogok egy könnyet sem ejteni, mert ez a Sella kör legkevésbé izgalmas szakasza. Visszajöttünk a Pordoiról, lementünk egészen a faluig, majd a hegy másik oldalán indultunk el fölfele, ez a Fedeja nevezetű hágó lesz, és voltak az ide vezető útszakaszban egészen parádés részek, meg a lefele vezető út is nagyon vagány volt, ilyen szűk visszafordítós lefele, nagyon jól nyomultunk, most ez pont nem a legjobb útminőség, de higgyétek el, voltak parádésen jó kanyarok. A következő célpont az egy völgyel arrébb található Passo Fedeja lett, amit szégyen szemre nem vettem fel. Egy útfelbontásos piros lámpánál lekapcsoltam az összes kamerát, és csak a hágó után jutott eszembe visszakapcsolni őket. Sajnos ide így el kell jönnötök, ha látni akarjátok, legyen ez az ösztönző a Dolomitok túrátokra. A Fedeja önmagában csak egy átlag hágó, körülötte pazarsziklás csúcsokkal, de az onnan lejövő út, na az parádés. Annyira feküdtek ezek a kanyarok a motornak, és én annyira élveztem az egészet, hogy kezdtem belelkesedni. Itt mondtam ki magamban először, hogy lehet, hogy megtaláltam a motoromat. Jártam erre a Hondával és a BMW-vel is,
de egy Kawasaki Ninja 1100 SX SE nyergében ez szintlépés. A sorozat végén, vagy talán már a felénél is pontosan el fogom mondani, hogy mit gondolok erről a motorról, lesz egy klasszikus teszteredmény beszámoló, de most muszáj ennünk egy pizzát. They had me standing in line. They had me waiting long, long hours, and no one told me the time. Blinded, I cannot find myself into the mist of the night. Miss you, why don't you ring me up now? Starting at 5. It's all Mégse a falcerágó fele megyünk, mint kiderült. Ezeket én ugye azért nem tudom, mert a GPS az az E900-on van rajta, arra tudtuk feltenni a quadlock telefontartót. A Ninjához kellett volna vagy ilyen kormányrögzítő csavarra, vagy tükörszárra, vagy ilyesmire rögzítő eszköz, az sajnos nekünk nincs. Szóval a falcerágó kimarad, és helyette a Staulanza nevű hágón fogunk keresztül menni, és szerintem onnan fogunk leereszkedni Cortina d'Ampezzo-ba. Na, természetesen most sem a beígért hágó jön, azért hagytam mégis benne ezt a bénázást, hogy érzékeltessem, itt egy hágó káosz van. Annyi a hegyi átkelő, és olyan sűrűn követik egymást a fel- és leszerpentinek, hogy nem könnyű kiigazodni. Fussunk akkor neki még egyszer. Na, egy újabb hágón indultunk el fölfele, ennek a neve Passo Ghiau. Az életben nem hallottam még róla, hogy jártam erre, nem kizárt, de valószínűleg nem. Viszont Csoma megjárt erre, mert azt állítja, hogy itt van egy Trafipax fönt a tetején, még fizetett is érte. watching all the people go, waiting to get themselves washed. Utána néztem a jegyzeteimben, és már jártam erre 2018-ban a Hondával, de semmire sem emlékeztem. Ez azért is felettébb fura, mert állítólag az egyik legszebb helyről beszélünk a Dolomitokban. Szerintem eshetett az eső. Amúgy ti jártatok már itt? Plundering my life out, waiting for my lover to come and get me. Which of you got the better apology? It's late at night and there is nothing left to do. A casual boys where the funk has left no clue. I lost myself on the bench, coming down again. Boys with noise, there is nothing left to lose. You're probably there when I fall off channel 2. You're probably dead by the time I get to you. Casual boys, there is no attitude. Azt nem tudom, hogy fent a látvány milyen lesz, de ez az út. Szerintem akár ide másolhatnám a korábban már többször elmondottakat, mert ez is tökéletes élmény. Nem tudok többet hozzáfűzni. Casual boys alone, pass me what you got. Casual boys alone, why don't you come and get me? I'm on discovery. What you want from me? Love a boy, love me like you do. Az SS 638-as úton vagyunk, ami Colle Santa Luciát köti össze Cortina d'Ampezzoval. 2236 méteren bukik át az út a gerincen, és lesz a Cordevole völgyből felkapaszkodó meredekebb hegyoldalból a hatalmas Ghiau térélmény. Hátrafele se semmi a látvány, de ami előttünk van, az grandiózus. Pass me what you got. Casual boys alone, why don't you come and get me? I'm on discovery. What you want from me? Love a boy, love me like you. Casual boys alone, pass me what you got. Casual boys alone, why don't you come and get me? I'm on discovery. What you want from me? Love a boy, love me like you do. Azt hiszem, eljött az ideje, hogy a drón felszálljon.
Most a támogatók kérnek 50 másodperc figyelmet. Először is köszönöm a hozzájárulást a csatornatagoknak és a szuperköszönetet küldőknek, csatlakozz hozzájuk te is, minden segítség számít. A csatorna fő támogatója a Top Motor Tatabánya. A tesztmotorokat a Kawasaki Europe régiós képviselete biztosította. Állandó motorgumi partnerem az R17.hu webáruház. Motorjaim a Box utca szerviz tartja karban. Túráim során a Brubeck aláöltözőit viselem, használd a kedvezményes kuponkódot. A Quadlock telefontartóim a motobox.hu biztosítja. Bőrruháim a Cölöp-művek tartja karban. Az SV Motec táskáim a HP Motor szállítja. Biztonságomról a Top Motor Tatabánya gondoskodik, idén egy Shoei XSPR Pro sisakkal és egy TCX T-Dry csizmával támogattak. Mindenkinek nagyon köszönöm. Ha tetszik a műsor, feliratkozással és egy lájkkal erőt adhatsz a folytatáshoz. A Passo Ghiau minden bizonnyal Olaszország, de talán egész Európa egyik legszebb hágója. A hágó egy nagy nyitott hegyi legelőn ül a Nuvolau és az Averau tömbök alatt. Ettől van ez az amfiteátrum érzet, hogy minden irányból kőfalak vesznek körül. Ebben a kőszínházban egy csodás dolomitok összeállítást adnak épp, felettünk a süvegformájú Ragusela, jobbra a széles kőfalat formázó Monte Formin, és szemben a távolban pedig már a Cortina környéki csúcsok láthatók. Ez a háttér a motoroknak is jól áll, ezért csináltunk pár beauty shotot is. Már csak 135 kilométerünk van hátra, le kell guruljunk innen a hágóról, át kell vágjunk a fél Dolomitokon, át Ausztriába, föl, és már ott is vagyunk. Az út Le Cortina d'Ampezzoba tökéletes megkoronázása volt a napnak. Sehol sem volt már a tegnapi félénk ismerkedés a motorral, kialakult a tökéletes harmónia, és végre a motorozás élvezete került a középpontba. Felfedeztem, hogy itt is van dőlésszög kijelzés a műszerfalon, és ezt Somának is elmeséltem. Ez hiba volt, rövid idő alatt ugyanis kialakult köztünk egy gyermeteg dőlésszög adok-kapok. Tudom, szánalmas ezt számolni, de mi gyermeki lelkesedéssel licitáltunk egymásra egy-egy fokokat.
Végül balra 44, jobbra 46 lett a rekord, amit vicces módon a nyertes másnap a másik motorral is beállított. De hogy ki nyert, azt tippeljétek meg a kommentfalon. A nyertes dőlésszög vagy ezen, vagy éppen ezen a képen látható. Cortinába érve olyan jól kijátszottuk magunkat, hogy el is felejtettünk megállni a kedvenc panoráma pontomnál, itt jobbra. Innen az út érdektelenné vált, és az időjárás is megadta magát. Persze voltak még jó kanyarok, meg szép látvány, de egy ilyen nap után az ember nem vágyik többre, mint nyugisan hazagurulni. A nyugis gurulásba persze még belefért egy képzeletbeli nagysebességteszt, egy szabadon választott német autópályán, amihez a felvétel csak illusztráció és filmtrükk, és mi amúgy ott se voltunk. Természetesen a csillezős naplementés jelenetben már ismét mi vagyunk láthatóak. Az idilli képet csupán egy gondolat zavarta meg, de az nagyon, hogy holnap át kell adnom a ninját Somának, de őszintén szólva én ezt nem akarom. Ha idáig eljutottál, valószínűleg érdekelnek a motoros tartalmak. A folytatáshoz kattints a képernyőn látható videóra.